Hello, sziasztok! Ez itt a Freak Factory. Szeretném ma megmutatni nektek, hogy hogyan készítettem el a horrograkat sellős minkemet, valamint felavatom a múltkor készített sellőfület is. Megmutatom a kettő közötti különbséget használat közben is, melyik hogy néz ki. Kezdjük el! Betettem már előre a kontaktlencséket, hogy ne kelljen lekönnyedni a sminkemet, mikor elkészül. Ennek a hátránya, vigyázni kell a kontaktlencsédre, mert hogyha a sminkelsz és belemegy a púder megkarcolhatja a kontaktlencsédet, vagy ilyesmit, tehát nem ajánlatos egyébként. Van, aki így csinálja, van, aki úgy csinálja, elég változó. Na, kezdjük el a dolgot. Vízalapú testfestékeket fogok használni. Ezeket úgy kell használni, hogy megvizezed az ecsetedet, és a vizes ecsettel viszed fel. Felviheted ecsettel, vagy felviheted szivacsal. Neked mi a kényelmesebb, attól függ. Én nekem szivacsal szoktam. Hogyha ez megvan, akkor egy vékony ecsettel elkezdjük felvinni a szemhéjunkra a festéket. Fekete testfestéket fogok használni, valamint fekete szemhéjpúdert, és hozzávaló laposabb ecsetet, meg szemceruzát. Ezután a laposabb ecsetünkkel kiterítjük az egészet. És memeltek is kis koncertre szemceruzával, színesbezású szemhéjért környékét is. Hogyha ez megvan, akkor elkezdhetjük felrajzolni a díszünket a homlokunkra. Jelölsz egy pöttyöt a homlokodon, mert így könnyebb lesz a szimmetria. És megrajzolod az ívét. Utána rajzolt meg a kis hullámokat. Én 3-at szoktam összesen a csúcsával együtt, szerintem úgy néz ki jó. De akár végig is cikázhatod, ahogy neked jó. Utána ezt is töltsük ki kék testfestékkel. Ügyeljünk, hogy a hajunk tövére is jusson, mert nagyon hülyén néz ki, amikor nincs rendesen a hajtűnél a smink. Inkább legyen a hajad is kicsit kékes. Hogyha ezzel meg vagyunk, akkor csinálunk egy kontúrt rá, feketében. Világosabbból meg a középsőből keverünk színt, és kicsit egyenletesebbé tesszük. Utána a fekete szemhéjpúderrel mélységet adunk a kontúrnak is, valamint kicsit összemossuk a két színt, hogy átmenetes legyen. Hogyha ez kész, akkor kimossuk az ecsetünket jó alaposan, és a fehér testfestékkel rajzolunk pöttyöket bele. Fekete szemhéjpúderrel még menjünk át a szemünkön is, teljesen matt és sötét legyen. És kicsit árnyékoljunk az orrunkon is. Ha látunk meg hibát, akkor javítsuk ki. Kékkel rajzoljunk az arccsontunk alá egy vonalat, és az alá még egyet. Az egyik egy kicsit hosszabb, mint a másik. Ezek lesznek a kopoltyúk.
A sötétebb és a világosabb kékkel adunk neki egy kis árnyalást. Nem kell, hogy túl erős legyen. Ezt pirosító ecsettel könnyebben játszani, de az most nekem nincs. Adjunk egy kis kontúrt mindenhova. Mossuk össze a dolgokat, hogy egyenletes legyen, mint hogyha tényleg a bőrünk lenne az. Kicsit az állatnak is adhat kontúrt, hogy megváltoztasd az arcod formáját. Fogjuk a fekete testfestéket, és rajzolunk a kék vonalra vagy az alá egy picivel, gyakorlatilag újra húzzuk. Ezzel adunk mélységet a kopoltyúknak. Ezután pedig fehérrel fölötte egy nagyon vékony csíkot húzunk, azért, hogy kiemeljük, mint hogyha nedves lenne. Hogyha ez megvan, alapos vékony ecsettel, kicsit még árnyékolunk rajta. Mint mondtam, szépen dolgozzuk bele a hajunkba. Ha ez megvan, akkor színezzük be az ajkunkat is. Ezt rád bízom milyen színnel, én kékkel fogom. Csak úgy enyhén. Kék testfestékkel színezem meg az ajkaimat, csak halványan. Ez is testfesték, fehér. Ez csak azért kell, hogy kicsit highlight-oljam, mint hogyha nedves lenne az ajkam. Nagyon-nagyon picit fekete púderrel a számsarkát elvékonyítom, hogy tényleg halszája legyen. Gyöngyfűző drótból hajtogattunk egy horgot. Ezt fogom most felaplikálni, mintha átszúrták volna a számat vele. Ehhez szükséged lesz folyékony latexre, vattára és papírzsebkendőre, valamint egy kis művérre. Megváltogatod a folyékony latexben a horgodnak a végét. Kicsit rásodorsz egy kis papírzsebkendőt, valahogy így. Ezt még utána formázod majd. A papírzsebkendő azért jó, mert nagy felülete van. Utána ráigazgatod a pofidra. És megvárod, hogy megkössön. Ez egy pár perc egyébként, amíg használható állapotban lesz. Vigyázz, hogy ne szúrd meg az arcodat. A festéken kicsit nehezebben fog egyébként a folyékony latex. Érdemes előtte letörölni, én nem szoktam, mert lustadag vagyok. A vattát arra használjuk, hogy kicsit megtámasztjuk vele, valamint sebhatást keltsünk, hogy textúrát adunk a sebnek. Ha a papírzsebkendő véletlenül nem akarna oda ragadni, ez megoldja. Folyékony latexsel még a környékét kicsit mossuk át, hogy jobban beleolvadjon majd az arcunkba. Ugye ez most még fehér, mert még nem szárad meg, egyébként ilyen sárgás csontszínre fog száradni a vatta miatt, úgyhogy erre kell egy kis alapozó. Ezt általában keverni jó. Világos színű alapozót fogok használni hozzá. Egy kevés fehér testfestékkel is körbe nyaljuk, hogy minél jobban passzoljon a fehér arcbőrünkhöz, amit kialakítottunk. Utána művérrel, ezt szeretem legjobban, mert zselés, könnyű vele válni. Amikor kiöntöd, akkor olyan, mint egy lekvár. Nem túl sötét a színe, de ezt tudod korrigálni bármely festékkel. Körbe csorgatod az átszúrt elemedet, és még nincs kész.
a fekete púdereddel, vagy pedig a testfestékeddel, teljesen mindegy melyikkel dolgozol, a környékét befested egy kicsit feketésre, és összemosod a vérrel. És ettől lesz olyan hatása, mintha egy régebbi seb lenne, vagy elmarta volna a tengeri súp. Mivel a papír fel fogja szívni a festéket, ez idővel fakulni fog. Néha nem lehet újra frissíteni, hogyha valamilyen fellépésen vagy Halloween-i buliba vagy. Jól összemostuk az egészet. Utána kékkel, vagy esetleg zölddel a környékére csinálunk irritációs pöttyöket, mert ugye, hogy hátszorják a szádat, az bizony körülötte irritációt fog okozni. Ezt a sebet most egy picit eltúloztam, lehet ennél kisebb is azért. Csak minden nagyobb akartam bemutatni, hogy jobban látszódjon. Utána, hogyha ezzel meg vagy, akkor a szádnak a sarkába is rakhatsz vért, mint a szádból is folyna a vér. Applikáljuk fel most a fülünket. Nagyon-nagyon fontos, hogy egy dekahaj ne ragadjon bele, mert azt csak a füleddel együtt fogod leszedni. Mármint a protézis füleddel. Oldószerrel egyébként könnyen lejön, de az nekem most nincs. Oldószer alatt a folyékony latexhez kapható oldószert értem. Vagy benzin. Sebbenzin, vagy alkohol. Mind a kettő oldja állítólag. Hozzáméred a füledhez, hol kell illeszkednie. Ezt speckó nem mertem rá a fülemre. Akkor használom a régit. Fogod a fülecskédet, és bekened folyékony latexsel. Ugye ezt már használtam párszor, úgyhogy tökéletesen látszik, hogy hol fog illeszkedni. Próbáld meg nagyjából bemérni magadnak, hogyha újat készítesz, hogy hol kell bekenned. Utána a füledet is bekened, ügyelve, hogy még a pajászod se lógjon bele, mert én vágtam már ki belőle egy picit. Elkezded bekenni azokat a részeket, ahol illeszkedni fognak. Nem kell belőle túl sok, egy hangyányit, hogyha megszárítod, mint ahogy a műszempillát szokták, akkor könnyebben egymáshoz tapadnak. A fülemmel legyezem a fülem. Utána szépen hozzáilletted, hogy mindig figyelsz, hogy ne tapadjon oda egy hajszál sem. És úgy kell illeszkednie, hogy a kopoltyúhoz. Tehát úgy tervezd meg a füledet, hogy az úgy illeszkedjen oda. Kicsit rányomkodod. Azt mondja, egy picit... Adni. Rajta van. Jöjjön a másik fül. Kész. Következik a haj. Én egy hajhidratálót fogok hozzá használni. De te nyugodtan használhattok hozzá vagy olajat, lehetőleg olyat, ami elfolja a hajadat, vagy pedig vízzel lesprészheted. Bár az hideg időben, hogyha kint vagytok forgatni, akkor nem a legjobb dolog. Utána pedig a hajhidratálót megmasszírgatod a kis mankliba, és a hajadnak a végére rákened, mintha vizes lenne. Ez opcionális, de azt használsz, amit szeretnél. Vízi szörny. És igazából kész is vagyunk. Ettől lehet nedvesebb hatású is a haj, vagy lehet ettől szárazabb, vagy be is sütheted, hogy ilyen szép göndör legyen, hogyha igazán kis hablányos akarsz lenni, de én most nem hablány vagyok, hanem egy kifogott, sötét, bosszúálló sellő. Úgyhogy az most ide nem passzol annyira. Kész van a sminkünk, kész van a sebünk, kész van a fülünk, én is kész vagyok. Most már levehetjük ezeket a protéziseket. Ezt még a legkönnyebb hátra fogjuk a hajunkat, hogy ne legyen útban.
Le is tépheted. Ez egy kicsit kellemetlen, mert hogy húzza a kis mini szűröket. Cserébe, hogyha beleragod a hajadba, akkor az a hajaddal jön együtt le. Nem túl kellemes érzés. Viszont úgy hallottam, hogy a alkohol meg a sebbenzin egész jól oldja. Mivel most nincs oldószerem a folyékony latexhez, ezért ezt most ki is próbálom. Vettem sebbenzint. Ebből kijöntünk egy kis tégelybe. Ezt kicsit feláztatjuk, mert önnek nem számít, ezt nyugodtan tönkre tehetjük, mert nem fogjuk már használni. A másikat meg nagyon óvatosan felemeled, hogy ne sérüljön. És utána szépen kezd el ecsettel vagy fülpiszkálóval felfeszegetni, és óvatosan tisztítsd le vele. Most jelenleg nem tudom eldönteni, hogy azért mert lazán volt felragasztva, vagy tényleg lehozza, de ez lehozta. Egy kicsit még végigmész a füleiden is, hogy a maradékot leszedje. A sebbenzin egyértelműen szállítja a bőrt, úgyhogy ha érzékeny bőröd van, erre vigyázz. Utána kicsit megtörölgeted. Azt kell mondjam, lehozza, ugyanis utoljára, amikor próbáltam leszedni, akkor le kellett morzsolnom, ezt viszont simán le tudtam törölni. Szóval igen, a sebbenzin oldja a folyékony latexet. Ennek azért kell egy kis idő, mire felszedi. Ezt is a széléről érdemes elkezdeni. Hát ugye onnan tudsz majd alányulni. Alányulsz. Ó, és nagyon is tök jó. Lent is van. Utána azért most meg a bőrödet, hogy ne maradjon rajta, hogy ne száradjon ki. Természetesen utána hidratáló krémet használhatsz, sőt, érdemes. Legyetek jók! Ha tetszett a videó, akkor nyomjatok egy lájkot, ne felejtsetek el minket megosztani, és kommentben várom az észrevételeket, kérdéseket, nyugodtan írjatok nekünk, és küldjétek el a képeket, hogy nektek hogy sikerültek ezek a sminkek. Ha eddig még nem tettétek meg, akkor iratkozzatok fel. Sziasztok!